Egy nyomot. Oké. Okay. Emlékezz, átteleportálásához a réseken, ha lenyomod és elengeded azt a bal klikket. Na már csak kettő kell. Igen. Cigiző Ronan. Azok a rákterjesztő cigik Ronent korán a sírba fogják vinni. Én tudom, hogy élvezi szívni, de ma szembeszálltam vele. Azt mondtam neki, hogy ha velem akar megörekedni, akkor fel kell adni a dohányzást. Erre azt mondta, hogy már sok mindent feladott miattam, és ez legyen elég. Nem erre a válaszra számítottam, de Ronan az Ronan. Azt hiszem, ő soha nem hitte, hogy megélheti az öregkort. A feleségével sem, akit szeret. Hát ja. Hello! Ne haragudjatok, hogy itt megzavarom a békéteket. Oké, és már csak egy kell. Csak először oda kell portolnom. Ronan! I heard screams and... It's good that you're okay. Well, I'm still dead. Oh, you found something. Yeah, I did. Bell Killer drowned the girl in the lake, let her body float downriver. My mother was right. This is a Bell Killer case. Did you find anything about my mom? Memory residue or something? Sorry, kid. And it's a good thing you didn't see what he did to the girl. This guy is... he's sadistic. One weird thing is that he confronted the girl about a contract before he offed her. The contract? I don't think I've seen anything about a contract. Wait. Another case, possible Bell Killer survivor. Iris Campbell. Diagnosed with paranoid schizophrenia, incoherent ramblings about persecution, and a contract. Again. And where does it say where she is? It just says Lux Aeterna. Is it a place? Yeah. Lux Aeterna is a mental hospital. Of course it is. Okay, ready to go? Actually, go on ahead. I need to visit someone here. So I'll meet you at the hospital. Worse nightmare than this. So we'll be together. Be together soon. Sorry, Juliet. I got some bad news. Don't worry, bro. She already knows. Vizsgáld meg a harangyíkos esetét a temetőnél teljesítve. Deríts ki, hogy van-e túlélő az elmegyógyintézetben. Talán páran túlélték a harangyíkos támadását, talán tudhat valamit. Menj vissza Joyhoz. Én meg visszamegyek a temetőbe, juss be a Lux Aeterna elmegyógyintézetbe, mert egyetlen egy ilyen kis tárgyat ott hagytunk, és
nem gondoltam volna, hogy játék gondolj egyet, és kidob a temetőből. Úgyhogy most vissza kell mennünk az utolsó ilyen kis tárgyért, hogy megnézzük, hogy azoknak a kőtömböknek mi a története, sztoria. Na mindegy. Úgyhogy akkor hajrá. Akkor most futunk egy pluszkört. Nem így gondoltam. Hello? Leave me alone. Can't you see I'm looking for something? Mit keresel? És szellem mit kereshet? Lehet valami közeli hozzátartozóját keresi. Na nézzük csak. Hát ugye ide még nem tudtam át portolni. Ide né. Mert eddig nem volt meg az a képességem. Ja, ide be se tudtam volna amúgy jönni. Én szerintem ezt azt jelzi. Ezek azt jelzik, hogy itt a falon itt lesz valami. Ja. Ez azt jelzi, ez a jelzés. Áldozat. Az áldozat az ártatlanok ünnepe. Érdekes. Na, még szerencsé, hogy ez a kordát, ez még itt a túlvilágon is van, és nem tudok lezuhanni. Oké, és akkor itt van az utolsó. A régi erekje. Nézzük meg, hogy milyen sztori tartozik hozzá. I've always been a kleptomaniac. It's not that I was lazy or anything, I was just bored. Stolen goods were always more interesting to me. I could just look at whatever it was and relive the exciting memory of the theft itself. Sometimes I was worried that I'd get caught. Other times I was riding an adrenaline rush. But it wasn't until the last thing I ever stole that I truly felt afraid. I remember it like it was yesterday, despite the years I've been trying to forget it. My friends and I snuck into a graveyard to drink a few beers like we normally did on a boring weeknight. We headed for our usual spot, an old run-down mausoleum. Only this time it was locked. It seemed someone had finally taken an interest in the dead guy it belonged to and didn't appreciate us partying there. So we split up and went looking for a new place. Finally, I found another mausoleum. And one of its walls had begun to crumble away, but I squeezed through. The inside looked the same as all the others, except for one thing. Lying there, on top of the central tomb was a dusty frame that contained a wreath made of elaborately braided rope. Knowing that antiques were valuable, I took it. I figured I'd wait a week before selling it in case anyone reported it stolen. So when I got home, I hid it at the top of my closet and went to sleep. That night, I had horrible nightmares of a dead-faced hag with rotting flesh. No matter how many times I woke up, she always found her way back into my dreams. Over the next few days, the nightmares got worse. I'd wake up only to find clumps of my hair missing and my scalp bleeding. I chalked it up to stress and feelings of guilt about stealing from the graveyard. So the next day I went to a pawn shop to sell the wreath and be done with it. I could feel a shiver run down my spine when the pawnbroker informed me that the wreath wasn't made from a rope at all. It was actually made from the human hair
of a deceased loved one, as was customary in the late 1800s. I wanted the nightmares to stop, so I sold it to him. Unfortunately, it didn't work that way. Now, I spend my time trying to track it down, hoping to return it so I can finally get some sleep. Na. Még egy kis creepy story. Hát tudok itt valahogy portolni? Nem. Akkor ide föl, és akkor úgy oda le. Mindegy, így is jó. Ez ilyen alapjátok, mert sose lehet tudni. Milyen szellemes dologtól loptál, meg éppen mit loptál. Meg hogyha, tehát hogyha igen, hogyha loptál valamit és érzed, hogy van valami gondod, akkor inkább vidd vissza, ne szabadulj. Tehát ne úgy szabadulj meg tőle, hogy eladod. Hanem úgy, hogy ja. Hogy meg tudom vizsgálni Giuliának a... sírját. Julia O'Connor, ja. Hát csak ennyit. Semmi plusz extra nincsen benne. Hát jó, hát akkor irány az elmegyógyintézet. Vagyis hát előbb a város, aztán az elmegyógyintézet. Ja, igen. Erre még nem néztünk el. Eléggé bűnösnek tűnsz. Only guilty men watch their back. What are you afraid of? The thing all guilty men are afraid of. Damnation. I thought I could just eat a bullet and be done with it. I had no idea. But I couldn't take the pressure anymore. Pressure of what? Of someone finding out. People like you were always sniffing around here, looking for clues to other cases. With every badge that walked through that gate, I could feel the noose tightening. Turns out, I should have given myself more credit. She's still rotting, right where I left her. Yeah, laugh it up. There are people out there who deserve to know what you did. You didn't have to take it to your grave. We all take things to our grave. Even you. There are things, evil things, that roam here. You'd be wise to watch your back too. Kösz. No. Akkor már csak kettőt kell megkeresnem. Ebből a cuccból. Veletek már beszéltem. What if he's never caught? Does he just keep going? Ja, ezt ma hallottuk. Itt meg szerintem akkor ezek szerint van valahol egy írás. Kezében őrzi a lágy bosszút. Jelentsen ez bármit. Itt is van amúgy. Vagy az a jel ez arra mutat. Ja, ez arra mutat. Tényleg még mutatja is, hogy hol van. Betoljuk. Hogyha ezt tudtam volna az eddigi végigjátszásaim során. Na, hova kell, hova megyek én egyáltalán? Azt mondod, hogy itt is van. Vagy azt mutatod, hogy arra van. Hát lehet, hogy azt mutatta ott, hogy arra van, na mindegy.
Igen. Ja, az elmegyógyintézetbe kéne mennem. Ja. De előtte... Nézzük meg ezt. I did this. I talked him into this. Becoming a cop. I was lying dead in the street because of me. Rex lelkiismeret furdallása. Rex bűnösnek érzi magát, hogy Ronant a rendőrség felé irányította. Pedig ne legyen bűntudatod, na hát most. Nem tudhattad. Ja, itt nem tudok majd átvenni. Úgyhogy nekem körbe kell mennem. És hogyha már itt vagyunk, akkor összeszedek itt fönt is egyet, ugye? Igen. Mert most már tudok ide portolni. És akkor már csak egyet kéne valahol megtalálnom. Amit nem tudom, hogy hol fogok. Viszont itt volt egy másik lángoló épület, ahová én nem tudtam bemenni, de láttuk ugye, hogy van cucc. Szerintem ez lesz az. Na, vagy nem. Igen, nekem arra kéne mennem. De mindjárt. Fúha, na most az hol volt? Ó, hello! Oké, ez is megvan, az összes örök láng megvan. Misztérikus rejtélyek gyűjteménye. Na nézzük. These unkept, smudged, hopeless people holding cardboard signs. Sometimes they have props. Baby stroller, a pet, gasoline can. Something to lend credence to the thin fiction that they need money for something other than booze. It was a man with a need gas sign with the red gas can on the ground. That I saw when I drove into Salem 6 unlucky years ago today. Tried to ignore him, not making eye contact, but I was stuck at a red light and pretending he wasn't there was getting really awkward. So I reached into my pocket and pulled out $2, rolling down my window just a crack. Here you go, buddy. I pushed the money through the opening of the window. That was when, for the first time, I really looked at his face, or what was left of his face. It was a single eyeball just looking back at me, bulging out of a charred skull. I was absolutely frozen in terror until the blackened shape of uncovered finger bones reached out to take the money. And that's when I let it fall to the ground and slammed on the accelerator. I didn't even care that the light was red. In the time since then, I've picked up pieces of the legend. A shell-shocked war veteran, unemployable and alcoholic, became a familiar sight in Salem, begging by the roadside. Citizens stopped giving him money, thinking he would just move on to a bigger city. He responded by creating one of the most traumatic spectacles in town history, setting himself alight in the middle of town during evening rush hour. Ever since that roadside encounter, I've been seeing little wisps of flame out of the corner of my eye, like brief flashes that are gone as soon as I turn my head, sending nauseated chills through my whole body. Is this tormented spirit following me now? Whether he intends it as a blessing or a curse, I just want to be as far as possible from this horrifying specter. Örök láng. Hát ez is egy jó kis creepy story volt. Na, és akkor ennek örömére mehetünk akkor szépen az elmegyógyintézetbe. De azt mutatja, hogy arra fele van egy. És akkor ezt megnézzük. Mennyire igaz ez a híresztelés, hogy erre fele van valahol. Az a gond, itt meg már ugye nincsen jelzés. Meg itt nem is tudok átmenni. Furák ezek a jelek. Nem tudom, hogy melyikekre gondolnak. Na mindegy, haladjunk inkább a sztoriba. Mondtam, hogy nem lesz ez egy 100%-os végigjátszás. Tehát amit tudok... Hoppá! Szóval amit tudok... Megfulladok a saját levegőmbe. Azt ugye... összeszedem.
Amit meg nem, azt meg ugye nyilván nem. De az időt húzni nagyon nem akarom. Mental hospitals. One place torture is considered for your own good. If their experiments ever succeed in restoring a person's sanity, they better hope it was at the expense of the person's memory. Ready? Relax, we're out of the graveyard. And into Crazy Town? A big improvement. People who see things nobody else can see end up living here. Not that crazy. Come on. Okay. I'll help you get inside, but... But what? Look, if we're gonna ask this girl Iris about this contract, the asking needs to be done by a living person, right? Just remember who opens the door for you, tough guy. Yeah, yeah. All right, kid. You're up. And just find a way to get Iris's room number. Hi. I need your help. I'm looking for a friend. Visiting hours are over. Right. But she was with the cops. Then go talk to the cops. See, I did, and they said that she was a danger to herself, and... I can't help you. All right. Just need to stall her, okay? We have to figure out what her weaknesses are. Maybe these things on her desk will help us. Mivel vehetném rá a recepciós, hogy segítsen Joynak? He's most likely a man of imposing size and stature. Someone who's accustomed to violence. Heinous acts in his past define him to the point where he no longer knows who he truly is. A gyilkos téveszmék. Joy anya úgy gondolja, hogy a gyilkos téveszméktől szenved, melyek messze meghaladják a hasonló betegek téveszmés tüneteit. Jelentsen ez bármit. Kitartás. Inspirációs poszter. Nem mondhatom, hogy engem inspirálna. Gyógyulj meg ajándék. Kinek? Egy ajándék azoknak, akik betegek vagy sérültek. Jobbulást ajándék. Látogatások korlátozva vannak. Látogatói órák. A látogatási időt határozottan szigorú és láthatóan családoknak, doktoroknak kedvez. Fiatal fiú mankóval. Kép a fiúról. Egy fiatal fiú mankóval, a portás közel állhatott hozzá. Na, befolyásoljuk. Mivel vehetném rá a recepciót, hogy segítsen Joynak. Kiddo, I hate being here and wondering if you're okay. You're all I have left. Just like this girl's friend is all she has left. Sorry, I know how hard it can be when someone depends on you. What's your friend's name? Iris, Iris Campbell. Yes, it looks like your friend Iris is here. Everything's gonna be okay. Thanks, I feel better. Hold tight, kid, I got this. Just need to get my eyes on her computer screen. Szerelme. A fiú, akit szeretett, az egyetlen, aki maradt neki, ahogy nekünk csak Iris maradt, hogy megtaláljuk a harangos gyilkost. Iris Campbell biztonsági szoba 216-os elektrosok terápia betervezve ma estére ápolók útközben. Paranoia, skizofrénia, képzelgések, halucinációk. Nekem ez az, ami fontos. She's in room 216. We gotta find it quick, Joy. She's scheduled for electroshock. Iris a 216-os szobában van, magasan őrzött helyen, és hamarosan sok kezelést kap. Alright, kid. Coast is clear. Na, mi miatt bármit csinálunk, előtte alaposan körbenézünk. Oh, hello.
férfi a dobozban. Bulvár cikkek 1. Egy bizarr haláleset a szellemi Lux Aterna elmegyógyintézetében talán köthető a városon végigmenő gyilkosság sorozatokhoz. A forrás megerősíti, hogy egy elmeháborodott nőt találtak holtan, megfojtották a fürdőköpeny övével. Talán ez az első olyan gyilkosság, amit ilyen biztonságos helyen követtek el. Ez azt jelenti, hogy sehol senki sincs biztonságban, mondta egy megrémült nő, aki az egyik szemtanúval beszélt. Azt hallottam, hogy a cellájának falain rajzok voltak, és a harang szimbólum is biztosan fel volt rajzolva. Biztos vagyok benne, hogy ő az. Elmegy gyógyintézeti dísztábla. Ez az intézmény a gyötrött lelkületűeket hivatott szolgálni, és a kegyelem angyalait, kik őket is tápolják a gyötrelmeik közepette, 1883. Gondolom akkor építették, azóta létezik eme objektum. Bulvár cikkek 3. És hol van a 2? Senki nem képes megoldani haranggyilkos ügyét Salemben. Még magát a harang szimbólum rejtélyét sem. Mióta nincs harang jelkép a tetthelyeken, ez azt jelenteti, hogy a gyilkos elhagyott a szimbólum terjesztésével és a vele való azonosulásával. Ha visszamegyünk a kezdetekhez, ez logikusan azt jelenteti, hogy a gyilkos Philadelphiából származik, egy másik város gazdag történelmével és Amerika legkíresebb harangjaival. De a rendőrség elveti ezt a teóriát is, amely lehet, hogy több ezer életet mentene meg, és megoldaná az ügyet. Hát, a fene se tudja. Hol van a bulvár cikk 2? Vagy azt fölvettük? Várjatok most, bocsi, hogy ezzel tökörészek, nem? Nincs meg a bulvár cikk 2. Lehet, hogy mondjuk, azt később találjuk meg, de érdekes, hogy ott volt az egyit, meg a 3. Furcsa számozás. Szóval erre nem. Ja, de körbe tudok menni. Mindjárt, várj egy picit. Újságcikk 6. Miután több újság és szerkesztő is megkérdőjelezte a szellemi rendőrség alkalmasságát arra vonatkozóan, hogy megoldják a harangos gyilkos ügyét, Javier Rex Rice főnyomozó bejelentette, hogy újabb 6 nyomozó fog csak is ezzel az ügyel foglalkozni. Amíg nem kaptunk újabb hivatalos közleményt, Rice idézzük az SPD sajtóanyagából. Figyelembe véve a korlátozott forrásainkat, ez azt jelenti, hogy át kell csoportosítanunk az embereinket, hogy minél hamarabb megnyugtassuk az embereket, illetve elkötelezettségüket az ügy fontosságát iránt. Elkötelezettségünket az ügy fontossága iránt. Oké, erre pedig nem tudok menni. Oké, mindjárt. Spanyol nátha emléktábla. Ez 1918-as spanyol nátha áldozatainak emlékére, ami ebben az épületben pusztított. Lelkük találjon rá arra a békére, amelyet életükben nélkülözniük kellett. Iris is due for shock therapy in 15 minutes. Like, fry your brain shock therapy? Oh shit. Oh shit is right, let's get moving. Kórházi támogatás. Ronan olyan jó volt, hogy eljött velem. Tudtam, hogy nem könnyű neki kezelni a hangulat ingadozásaimat. Tudtam, éreztem, hogy valami nagyon nincs rendben a fejemben, de azt is tudtam, hogy ő is aggódik értem. De csak úgy támogathatod, ha erős marad. Ezt tesz egy férfi igazi férfivá. Keresztül fogok menni ezen, és megcsinálom, mert megéri küzdenem. Mi baja volt Giuliának? Hát ez rohadt vicces. Jó, mindjárt. Dolgozom az ügyön. Azt mutatja, hogy arrafele van. Ezen a falon. Vagy valahol errefele. Mice can slip under doors, little cracks. It's all just concentration, discipline. I have time to practice. The bugs crawling up the wall. Can't get anyone to spray them. And not gonna try to squash them again. All the blind people put the restraints on me.
Can't believe they put them on me. Just because they can't see the bugs? Hát, ja. Kínzó ágy. Elektrosok. Na, bulvár cikkek 2. Egy sokkoló felfedezést tettünk, és meggyőző bizonyítékaink vannak, hogy a jellegi gyilkosságok szellemben folytatása egy régi gyilkosságsorozatnak 1972-73-ból. Mint a jellegi eseteknél, akkor is a gyilkosságok megmagyarázhatatlan, bizarr és megoldatlanok voltak. És minden esetnél ott volt a harangi jelkép. Nem voltak olyan tisztán kivehetőek a harangi jelei, mint most, de feltehetőleg ugyanaz a jelkép. Amíg a szellemi rendőrség nem hajlandó elismerni a gyilkosságok közötti összefüggést, addig a bizonyítékok egyértelműsítik, hogy a sorozatgyilkos visszatért Salembe, hogy új terrort kezdjén, vagy pedig a gyilkos nagyon jól másolja elődjét. Jó, majd arra megyünk tovább. What if I just borrowed the helicopter and left a little note? Mice can slip under doors, little cracks. It's all just concentration, discipline. Time to practice. Álomnapló. Why is it called antifreeze if it stops overheating? Enough of this. Preachy doctor, pills, knives. Going to my cabin right now. Jó, oda nem megyünk. Veled mi a helyzet? Go away. Jó. Nem vágysz a társaságomra, akkor oké. Igen, itt meg nem tudok átmenni. Joy meg eléggé messze van. Mindenképp szükségem van a segítségére. The thing to understand about Mrs. Wynn is that her father used to become violently angry when she would walk in front of the TV during sporting events. I don't see what that has to do with any kind of anger, but particularly male anger is really a trigger point for her. So I realize that dealing with patients can be a frustrating business, especially when they are on medication and they're less responsive. But you have to be careful. But she gets all, I don't know, crazy. Yeah. Look around you. I'm just doing my job. Why so mad? I hate to be this guy's dog. Is this guy gonna get it even if I explain? Miért gondolod azt, hogy nem? No. Hát esetleg még akkor itt lehet valahol a falon valami. Cuccos. De úgy tűnik, hogy nem. De itt van. To drown or be washed. Baptismus, vagy baptizmus. Megfulladsz, hogy megfürdesz. Na, szerintem összeszedtem mindent. Na, gyere! Akkor eléggé furán mutatja, mert akkor nem erre van, amerre van az a kis parkinca, hanem arra. Úgy. My great work will begin soon. These lights, God, these lights. Milyen fények. Jó, hát amíg Joy itt elindult. You're up again, kid. I need to possess you to get past this crap. I hate that. Or you can just go on. Totally alone in here.
time. You know what these hands are? Lost souls, I guess? Just seems like the opposite of moving on. Or at least the opposite of moving on you're trying to do. No? Hát én itt nem tudok átjutni. No, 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 no! What do we do? Alright, keep going. Get to Iris's room. No, no. We stick together. Joy, we don't have a choice. Now I'll meet you there as soon as I figure out a way around this. Go! Hát, ja. Sajnos én itt nem jutok át.